festői Lund, ami hát nagyon közel van Malmöhöz, olyan 10 percnyire onnan, Svédországban, és nagyon közel van Koppenhágához is, az már Dánia. Körülbelül fél órányira vagyunk Koppenhágától. Elfoglaljuk a szállásunkat, és egy nagyon-nagyon izgalmas adás kezdődik itt most közösen. A mikrobiomod hogy van most, Robi? Megjött a concierge, integes neki. Mi vagyunk azok a magyar forgatócsoport. Ja, látod, lelassított, szálljunk be. Jó. Na, most tényleg én nyissam ki magamnak az ajtót, vagy átmész a túloldalra? Aha. Jó. Várj, hát a csomagokat azért csak berakjuk, nem? Most ne menjen el. Itt. Most hova megy? Figyelj! Biztos jön, majd értünk vissza. Mindegy, húzzuk el a hotelbe, mert szegény valószínűleg eltéved. Az a szállodánk. Elég jól néz ki. Ugye most nem én fogom ezt felcipelni, ugye? Na szia! Én megyek a 4-re. Itt várok rád már mióta. Gyors átöltözés, aztán mehetünk forgatni. Én addig elmondom a nézőknek, hogy mi is ez valójában. Jó. Jaj, de aranyos. Szóval, a mai adásban a mikrobiomokról lesz szó. És ez egy olyan téma, amiről már bizonyára nagyon-nagyon sokat hallottatok, hiszen mostanában folyton arról van szó, hogy a mikrobiom így, meg mikrobiom úgy. És most azért vagyunk a festői Lundban, hogy megértsük, hogy a mikrobiom hogy. Hát röviden mindenhogy. Igen, a mikrobiom ott van mindenhol az emberi szervezetben. Ez tulajdonképpen az emberi testben élő mikroorganizmusok alkotta ökológiai rendszer. És ezek a mikroorganizmusok marha sokan vannak. Konkrétan 10-szer annyi mikrobiális sejt van bennünk, mint ahány emberi sejt. Szóval mi darabszám alapján inkább vagyunk ők, mint mi. Vagy mi mindannyian együtt vagyunk, mi képzelhetitek, hogy mindez mennyire meghatározza az életünket. Szóval azért vagyunk itt Lundban, mert itt van a közelben a BioGaia központja, annak a svéd vállalatnak, amelyik az egyik legnagyobb szakértője és kutatója a témának, szóval a kutatói mindent tudnak a mikrobiom kérdésről, amit 2024-ben tudni lehet. De biztos lemaradtak néhányan közületek a mikrobiom forradalomról, úgyhogy ugorjunk vissza a térben és időben, és tisztázzuk egy kicsit az alapokat, hogy mi is ez, és mire jó, és miért annyira forradalmi, hogy elkezdtünk ezzel sokkal mélyebben foglalkozni. Rengeteg számot tudunk, körülbelül van 1,5–2 kiló mikrobiomunk a bélben. Ugye a bél a legnagyobb mikrobiomrendszer, ahol a legnagyobb élőflóránk van, baktériumok, vírusok és gombák, a második legnagyobb pedig a szájüreg. Amikor mikrobiomról beszélünk, akkor általában mindenki a bélre fókuszál. Hogy mit is jelent ez a 1,5–2 kiló élőflóra, ezt ha szeretnénk kivetíteni, akkor ez körülbelül 100 trillió baktériumot, vírust, gombát jelent. Körülbelül 70%-a a baktérium flóránknak az mindenkinek saját magára jellemző. Mi úgy mondjuk, hogy ez azonosítunk, tehát ugyanolyan, mint az új lenyomatunk, egy ugyanolyan egyéni azonosító. Hello, szia! Örülök, hogy ismét találkozunk. Szóval, hogy van ez a bélflóra kialakulás? Ugye a bélflóránk gyakorlatilag az a 2–3 kg baktérium, ami benne él a belünkben. Ez ugye, ami 2–3 éves életkorra kialakul, és új lenyomatszerűen egyezik az egész életünk folyamán, és azonosít a baktériumok szaporodnak nagyjából. Arányban, de van, hogy itt ülünk egymás mellett, és tök más jellegű baktériumok lehetnek a szervezetünkben. Így van, találkozik mindenféle ingerekkel már az anya testén belül a magzat, és már elkezd kialakulni az immunrendszer, és elkezd kialakulni a bélflórája is. Döntően befolyásolja azt például, hogy hogyan születik a gyermek. Nem csak az, hogy mit teszik az anya, hanem utána is, amikor szoptat, az alatt mit teszik az anya. Tehát méhen belül és méhen kívül is nagyon fontos az anyának az egészsége. Ez a bélflóra elkezd kialakulni így a méhen belül, befolyásolja azt, hogy például mondjuk császármetszéssel születik a gyermek, vagy hüvelyúton, kap-e anyatejet rögtön, illetve hogy kell-e antibiotikumot kapnia. Persze vannak olyan helyzetek, koraszülés, súlyos fenyegető vetélés, amikor muszáj beavatkozni, de nagyon sok úgynevezett hobbi császármetszés, illetve ilyen kényelemből nem szoptatás, azt tudjuk, hogy ma már később életkorban, így felnőtt korban hozzájárulhat például ahhoz, hogy valakinek autoimmun, allergiás betegsége legyen.
Tehát, hogyha valakit nem szoptatnak és nem kap anyatejet, akkor azt tudjuk, hogy egy nagyon fontos rizikófaktor ezeknek. Szóval igen, nagyon fontos az első 1000 nap, ugye ez gyakorlatilag a fogantatástól kezdve az első 2 életév végéig, mert nagyjából az első 2 életév végére alakul ki az a bélflóra, ami aztán új lenyomatszerűen egyedi lesz és azonosít minket egész életünkben. A dohányzás, alkohol, étkezési szokásaink, mozgásszegény életmód, rosszegény életmód, zöldségszegény étkezés, ezek mind hozzájárulnak ahhoz, hogy a csecsemőkorban még jó bélflóránk, az valahogy átalakuljon. De mit csináljunk akkor, ha mondjuk császárral születtünk, édesanyánk nem szoptatott minket, elkaptunk egy Lyme-kort, és éppen túlestünk egy nagyon durva antibiotikum kúrán. Tehát, hogy ezt vissza lehet hozni? Igen, tehát vannak erre ajánlások így gyermekkorban is, hogy például amikor egy ilyen antibiotikum asszociálta, tehát antibiotikum szedés kapcsán kialakul egy hasmenés, egy ilyen bélflóra eltolódás, vagy amikor magától egy fertőzéstől alakul ki, akkor különféle probiotikumokkal, tehát jó hatású baktériumokkal ezt könnyebben lehet helyreállítani. Itt nagyon nem mindegy azért az, hogy milyen baktériumokat viszünk be ilyenkor a szervezetünkbe, mert van amelyikre van evidencia, hogy hat, van amelyikre nincs evidencia. Na és most, hogy ezeket az alapokat tisztáztuk, ugorjunk el egy helyszínre, ahol nagyon magas szinten űzik a mikrobiom kutatást. Na gyertek! És meg is jöttünk. A BioGaiához. Mi van nálad? Tudod, hogy ez micsoda? Miért? Hát, mondd meg te. Egy baci? Onnan a francból tudtad kitalálni elsőre. Miért? Szerinted miért néz ki így egy baci? Nem gondoltam, hogy így néz ki, csak miután ez a BioGaia, és ez egy sárga, aranyos valami, gondoltam, hogy egy baktérium lesz, és nem pedig egy... És miért van a baci? Egy stilizált Concord. Ja, jó, oké, rendben van, akkor kitaláltad elsőre. Persze, dobd le a bacit a földre. Úgyis onnan jött. And this is just a typical microbiology lab. But when we have a new strain that we want to start working with the same bacteria, but just a new strain, or? Yeah, or a different bacteria even. Okay. Then it would start here. It's been a really drastic change in the last 50 years with industrialization, talking about antibiotic use, we're talking about all the sanitary things that we're washing our hands a lot, it's more cesarean section born babies, it's a lot of changes. And it still does make sometimes sense, right? To use absolutely. Antibiotics and... It's great to use when it's appropriate, but it also affects the microbiota. And the idea was to go back to where there's not so much antibiotic use and where industrialization hasn't really, hit. So go back to the roots and really find strains that are, of human origin. We've been looking a lot into preclinical mechanisms as to how it works, and it's of course very, very complex. It has this fascinating function that it actually normalizes the intestine, shown in rats in this case. So in an over-motile gut, where the peristalsis is very high, it goes lower, and in an under-motile, where you would have constipation, it increases it. So it has a normalizing function in that sense. We've also looked into whether it inhibits pain, so different pain signaling structures, and we see that it does that as well. And of course it interacts a lot with the immune system, which is really something that a lot of people are looking into in the probiotic field. And we see that it has the anti-inflammatory properties, basically. And what does it mean if we lost it all? I mean, they're helping us to produce different vitamins, for instance. They also help with creating a healthy environment in the intestine. So if we look at the intestine, what we need is we need this vast network of bacteria, and they help each other. So they sort of provide each other with food, and they do that by breaking down different sugars and structures. A legfőbb immunszervünk az a vékonybélben helyezkedik el, kb. 70%-a. Tehát azt, hogy mi mennyire vagyunk betegek, mennyire kapunk el egy fertőzést, azt elsősorban a vékonybélünk határozza meg. Mindenki azt hiszi, hogy biztos ez agyból jön, valami más szervből, de nem, ez egyszerűen a vékonybél működése. A vékonybél jól működik, mert a jó baktériumok megfelelő arányban vannak, egyensúlyban vannak a gazdaszervezettel,
akkor sokkal jobb lesz a védekező képességünk. De ez azt jelenti, hogy a legtöbb betegséget, ha nem működik jól mondjuk a mikrobiom sérül az emberbe, az valószínűleg a vékony bélen keresztül támad meg minket? Így van. És hát ugye a leggyakoribb tünetek, a puffadás, a gázosság, a hasmenés, a hasi fájdalom, ízületi panaszok, autoimmunbetegségek, túlsúly, azok döntően mind a vékonybél barrier sérüléséből adódnak. There's a famous quote by Orson Welles saying that we are born alone, we live alone and we die alone, but that's not actually true. I mean, we're in essence perhaps born alone, but then we are really, I mean, we're a lot. We know that if we have a Staph aureus, for instance, that interacts with immune cells, we see that immune cell response is to induce inflammation, and inflammation is what makes us, feel bad, and we get stomachache or whatever it might be. A bélflóra gyakorlatilag a bél immunrendszerével van közvetlen kapcsolatban, de azt is tudjuk, hogy az egész szervezet immunrendszerére is hat, és ezen kívül még az idegrendszerre is. Na, ezt nevezik bél-agy mikrobiom tengelynek, és ez, amit nagyon sokan kutatnak most, és nagyon sok betegséget gondolunk, hogy ennek a zavarából adódhat. De például mik adódhatnak? Hát például, amit biztosan tudunk, hogy ezek az úgynevezett funkcionális, régebbi nevükön pszichoszomatikus betegségek, amelyeket pár év múlva már majd úgy fogunk hívni, hogy bélagytengely zavarok. Ugye ez az irritábilis bélszindróma, funkcionális hasfájás, kólika, stb. Amit ugye én gyerekgasztroenterológus vagyok, és azt látjuk, hogy a hasi panaszokkal érkező fiatalok nagy részének ma már ez van. Ezek mennyivel kedvesebb jelek, mint a sugárfertőzés táblák úgy általában? Bármi is ez. Nézd, van egy ilyen értékelés. Melyik a legjobb? Az Andy's Burger, ha jól látom, az aromot rendesen megverte. Hát a Burger Kinget nagyon durván, a Chico's Kebab is elég erős. Igen, de Dani Sushi az visz mindent 4-3-mal. 4-3, jogos? Akkor onnan rendeljünk. So, the Dani Sushi is the best? Apparently. Okay. Apparently that's the case. And Andy's Burger as well. Yeah, and that's my favorite. Okay, but the Burger King went down in the last months. Now we're thinking we should publish this. Yeah, it's a scientific list, right? So that's the most important gastro list in the world. So this is the fermentation lab. So as soon as we have done most of the basic characterization for a new strain, we actually need to start growing them in a slightly larger scale, with the aim of actually upscaling it so we can start producing it, and then we're talking about really, really big bioreactors. But we start here in the 1 liter scale, which basically can do the same thing as the industrial scale fermenters do. So here, growing them here, we can actually control all the parameters that we deem to be important to understand and make sure that they grow as good as possible. Yeah, so here we try to figure out, what makes them tick and how can we actually grow them to get as high yield as possible. We also want them to be as stress tolerant as possible, because what we're going to do with them after this is extremely stressful for them. So in order for them to survive that, we actually have to make sure that they are as stress resilient as possible, and that might influence the yield also. So it's a matter of actually trying to find the optimal, the golden compromise, to have as many cells as possible, but also as stress tolerant as possible. We have the caps for the bottle filling. When they arrive, they're in paper boxes, paper boxes, and we have 2 plastic bags inside. So the first one that's been in contact with the paper box, that plastic bag is brought off before it goes into the high hygiene zone. It's not illegal to bring it in, because then you have yeast and mold. Why is yeast a problem? Yeast, and you have growth. You're going to have a contaminated product, and you don't sell contaminated products. So that is the place where the tablets go into the package. So the most important thing when you speak about bacteria, don't expose them for humidity for a long time, because then they will die. And when you start it to kill them, you can't stop it. This is the standard system you have for drug production, yes. So you save the samples of all the materials you have used in production, so you can go back and check what box did we use, what did we print,
everything is safe 7 years, even if we only have 24 months shelf life. The filling line here, on the opposite side with the high hygiene zone, all the machine parts over there are designed within the company. So there is only one machine in the world that produced this package. So the test to make sure that we don't have any leaks. Now we're opening for the vacuum, and you see the vacuum goes up, and by that the tubes expand, and if we have a leakage, it will start bubbling from the welding. So that is what we perform here. Hallod, hogy van egy ilyen nagyon para hang? Mint hogyha a King Kongnak a szívét működtetné gépekről. Ez a lélegeztető cucc, igaz? Hallod ezt? Hát lehet, hogy ez a King Kong 2-ben igen, abban volt egy ilyen műszív. Hát a King Kong úgy végződött, hogy ugye tütüt leállt, a 2 meg úgy kezdődött, hogy és akkor... Vagy, ez lehet, hogy a Kraken. Húzzak innen. Van egy ilyen anyakraken, és abból potyog ki ez a csodaszer, ami... Hogy azt szüli ezeket. Igen, ők meg itt mondanak mindenféle. Belőle keltető. This is the place where we have our gold. The culture is here. That is like gold. So when we fill it up, it's always locked. Nobody is allowed to be able to go in and manipulate it. So as soon as we put something inside or bring it out, it's registered here, so we know exactly what we have had in here. That is a straw machine. You don't have this product anymore, because today you're not allowed to sell the plastic straws. So this was the first machine they started with in BioGaia. It's like 25 years old. Yeah, it's old. Today, I don't have the heart to scrap it. We can't use it, but I can't scrap it. Eljöttünk kajálni egy ilyen svéd bevásárlóközpontban. Húsgolyókat akartunk enni, de az itt nincs, kiderült. Van viszont sushi, meg thai food. Azt teszünk? Aha, tájkaja. Igen? De nem svéd táj, hanem táj. Na várjál, ez a Lina and Bazilika, az meg olyan izévül hangzik, olaszul. Nem tudják áthozni a kaját egyikből a másikba? Olyan, mint otthon. Vissza a laborba. These are living bacteria, right? So it's really cool. Anthrax. Anthrax. Can we lick it? Yeah, you would survive. You might even feel better. Really? But it wouldn't taste that good. Yeah, they are shaped like this. And we will have, as Sebastian said, millions of them in one of those dots. And do they communicate somehow with the human cells? Yeah. How? Yeah, they communicate with many types of human cells actually. We have a lot of different cells in the immune system, so that you can have direct interaction, sort of that they are in close proximity, so they are interacting. We also know that it can interact with neurons. If it's we have a lot of different types of neurons, not just in the brain but also in the gut, right? And we know that we have effects on those neurons as well. For instance, pain signaling neurons, as I mentioned before. Then. Az agy és a bél, ez egy nem látható tengely, amit szoktunk mondani, ez a bélagytengely. Ez egy funkcionális tengely, amikor az agy és a bél két irányban oda-vissza kommunikál. Ha most erre egy példát szeretnék mondani, akkor szerintem mindannyian emlékszünk arra, hogy amikor vizsgai időszak van, akkor hasmenésünk van. Vagy vizsgák előtt. Ez visszahat az agyra, és elkezdünk szorongani. És akkor még rosszabb lesz a hasmenés, és valahol ezt a folyamatot kell kikapcsolni. Ha megfordítjuk ezt a feladatot, akkor ha valaki szorong, akkor nagyon sokszor hasmenése van, émelygése van, és ez tovább görgeti a folyamatot. Tehát amikor arról beszélünk, hogy a bélagytengely zavara, akkor különböző pontokba próbálkozunk beavatkozni, és az egyik ilyen legfőbb kiváltó tényező az a stressz. Könnyű lenne ezt mondani, hogy ne stresszeljünk, aludjunk 8 órát, legyünk jókedvűek,
és együnk sok-sok zöldséget. De nagyjából ez a megoldás? Nagyjából körülbelül ez lenne a megoldás. Pavlov óta tudjuk azt, ugye, hogy az idegrendszerünk és a bélnek az idegrendszere az összeköttetésben van, és a kettő két irányban hat egymásra. Tehát például tudjuk azt, hogyha valaki, és ezt te is tapasztaltad nyilván magadon, hogyha stresszes vagy, akkor éhes vagy, és a stressztől ez fokozódik, ez az egész. Ez egy ilyen önsorsrontó folyamat. De ha te stresszes vagy, akkor a bélflórád is megváltozik. Úgyhogy ez egy olyan dolog, amit ma már tudunk, ja, hogy... nem egy ilyen 5 perces stressztől, hanem hogyha hosszú távon vagyok krónikus stresszes, stressz, így van. És azt is tudjuk állatmodellekből, hogy ezt a stresszes állapotot gyakorlatilag helyre lehet állítani egy jó, nem stresszes állatból átültetett bélflórával. Tehát ilyeneket lehet csinálni. Ha keresek egy nyugodt bárányt és a bélflóráját megkapom, akkor én is kevésbé leszek stresszes? Csak lehet, hogy bégetni fogsz. Tehát azért ne a bárány legyen. Jó, oké, de most tényleg, tehát ez mit jelent praktikusan? Tehát, hogyha van egy stresszes ember, akkor kapjon egy nyugis bélflórát? Hát ugye neki jó lenne egy nyugis bélflóra, igen. Csak ez, amire meg azt mondom, hogy annyira különböznek az emberek, hogy ez ma még így rutinszerűen nem működik. Amit tudunk gyógyítani, itt konkrétan a széklettranszplantációról beszéltél. Tehát amikor én nem tudtam, hogy arról beszéltél. De igen. Ez egy létező gyógymód. Ezt kapszulaként lehet alkalmazni, és tudjuk azt, hogy például ilyen terápiarezisztens bélfertőzések, Clostridium vagy Clostridioides fertőzésben ez jól hat. És próbálják gyógyítani ma már ezzel a gyulladásos bélbetegséget, sőt, sokan pszichiátriai idegrendszeri betegségeket is. Na ez még egy nagyon ingoványos terület, és itt még nagyon sok kutatás szükséges, de úgy tűnik, hogy a mikrobiom nem csak a bélbetegségekre, hanem az egész szervezetünknek szinte minden betegségre hatással van. So here is where they experiment with the final product formulations, whether it's oil emulsions, as I said, or capsules or tablets. And it's a matter of actually bringing in the right sort of supporting materials in the product, because the amount of active ingredient is pretty small. So if you just made a tablet out of that, it would be so small that you wouldn't be even... Do you make experiments with the flavors as well here? They do, yes. Do you try them? Well, I've tried them. Actually, they have people that are trained to actually taste differences in different formulations of tablets. You have trained people a bit like sommeliers, you know, to be able to medical sommeliers to fine tune it so it's perfect. I'm not one of those people. Just as an example, you can have a look here. This is the 25-degree room. So here a lot of these products are being stored, you know, doing this stability testing. In the end, it would be better to be able to have them stable at room temperature, for instance, rather than having them in the cold, because that's not possible everywhere, and you know, it can be really tricky to obtain shelf life at room temperature or even at warmer temperatures. The father of probiotics is often referred to as Alen Mechnikov, and he was studying Bulgarian farmers, and he saw that they eat a lot of yogurt and they get older. And so perhaps there's something in the yogurt that is beneficial, and that's how he came to the conclusion that lactobacilli, which are found in the yogurt, are beneficial. So that's how it was found before, but now with the whole sort of era of sequencing, you can sequence the whole genome, you can, you know, look at the whole microbiota, or even the microbiota and the human genes together. The future will be less common type of bacteria that are found through that type of genomic digging. So you look for, you know, trends among a large population. Are there any bacteria that are found in people who tend to live longer? And you mentioned that maybe we can live longer, so what does it mean? What is really what we want? Is it to become older, or is it to have more years of health? You know what? Because I think those can be two different things. If we both. Yeah, exactly. We would like both, but maybe it's the latter. Maybe that we want many years in which we are healthy, because becoming old but not being healthy is not sort of desirable. And there are a lot of studies. There are actually a few studies just a few years back where they have looked at centenarians and supercentenarians, which are people who become 100 years and 115 years or older. And they look at the microbial signatures of the microbiota to look at, you know, what is there, and is there any type of bacteria that are there to a greater extent, for instance. And they have found a few.
few interesting bacteria. So I think that could be also the future to sort of find those. Another observation that has been made is the fact that bifidobacteria, which are most abundant when we are very, very young, relating of course to the fact that many of bifidobacteria are good at degrading breast milk fibers, sort of HMOs. And then when we grow into adolescence and adulthood, we tend to drop a bit. We lose a bit bifido, but they're still there because they're very good at degrading adult type fibers, also like plant-derived fibers. But what we see is also that in the elderly population, we're losing bifidobacteria. So perhaps it is so that bifidobacteria plays a central role in getting old, in aging. Yeah. Oh. Or perhaps it's the other way around, that it's when we lose the bifido that we're getting old. Interesting. Yeah. See how that turns out. Na, hát ez az adás ennyi. A videó alatt van mindenféle hasznos link, amiben el lehet merülni. Linkekben el lehet merülni? Az ott felhalmozott tartalmakban lehet elmerülni. Okosságban. Köszönjük a figyelmet, reméljük számotokra is izgalmas volt. Találkozunk egy következő adásban. Sziasztok!